Sziasztok, gyerekek! Most bemutatjuk nektek, hogy mit kell tennetek, ha szeretnétek beadni a rajzotokat a Bayer-UNEP 21. környezetvédelmi rajzpályázatára. Ha 2012. június 15-éig már betöltöttétek a 6 éves kort, de még nem vagytok 15 évesek, akkor ti is részt vehettek a pályázaton. A rajzotokat A4-es vagy A3-as papírra készítsétek. A rajzoláshoz bármilyen anyagot használhattok, rajzolhattok például zsírkrétával, ceruzával, de festhettek akár vízfestékkel vagy temperával is. A rajzon ne szerepeljenek szavak vagy egyéb szövegek. Ha kész vagytok, a rajzotok hátsó oldalára jól olvasható nyomtatott betűkkel írjátok fel a teljes neveteket, születési dátumotokat, teljes címeteket, valamint a telefonszámotokat és e-mail címeteket. Ezután címezzétek meg a borítékot, amiben feladjátok az alkotást. Ezt a címet írjátok rá a borítékra. United Nations Environmental Program, UNEP, Regional Office for Europe, International Environment House, 11/13, Chemin des Anemones, 1219, Châtelain-Genf, Switzerland. Ne feledjétek, hogy a rajzaitokat kizárólag erre a címre postai úton küldjétek. Kellemes alkotást és sok sikert kívánunk!